Elmondtuk azt, hogy ne gondoljuk már, hogy az Európai Unió egy szociális intézmény. Ne higgyük már naívan azt, hogy majd a franciák, az angolok és a németek pénzt akarnak nekünk adni. Hanem vegyük észre, hogy nekik van szükségük ránk. És én emlékszem az értetlen arcokra. Emlékszem a méltatlankodásra, emlékszem azokra, akik kinevettek akkor bennünket. Hát most hol vannak? Ki az, aki kimer ide állni? És azt meri mondani a magyar embereknek, hogy az Unió nekünk jó. Ki az itt? Tegye fel a kezét, aki bármi jót is kapott ettől az Uniótól az elmúlt 8 évben. Nem látom a kezeket. És tegye fel a kezét az, aki úgy érzi, hogy ki kell lépni ebből az Unióból. Mi történt az elmúlt napokban? Papíron bizonyos értelemben semmi komoly. Az Európai Bizottság elnöke küldött egy levelet, amiben 3 törvény újragondolására kért bennünket, és a költségvetésünknek egy kicsit a fetesebbé tételére. Nem olyan nagy dolog, ugye? De mit jelent ez valójában? Míg Orbán Viktor elmondása szerint kokit és sallert osztott ki Európának, eközben az országot pedig a saját hazáját a földre fektette, most ezt a földön fekvő Magyarországot az Európai Bizottság elnöke fejbe rúgta. És ezzel együtt le is leplezte önmagát. Láthatóvá vált, hogy az Európai Uniós molycsoly mögött valójában halálos vigyorgás van. Ez valójában Magyarország felszámolására tett kísérlet. Ahogy Szegedi Csanád is mondta, hadüzenet. Példát akarnak statuálni rajtunk. Ez a levél 2 dologról szól. 2 dolgot vár el tőlünk. Az egyik az, hogy mondjuk le a függetlenségünkről. Majd ők megmondják, hogy milyen törvényeket hozzunk. Lemondunk a függetlenségünkről? Remélem, hallja Barroso úr, remélem nem csak az orra ilyen nagy, hanem a füle is. De volt egy másik kérése is. Azt mondja, hogy szorítsuk még a költségvetésen, tegyük feszesebbé, ami mit jelent? Azt jelenti, hogy szorítsuk meg a magyar népet. Hát akarunk-e még megszorítást? Még mielőtt bárki félreértené, itthon és a nagyvilágban. Nem azért vagyunk itt, hogy megvédjük az Orbán kormányt. Mi sem értünk egyet a törvényekkel, amelyeket hoznak. De azért itt vagyunk,